Sziasztok! Ez alkalommal az úszós módszerek közül a folyóvízi horgászattal, a folyóvízi horgászathoz használatos úszókkal, illetve szerelékekkel kapcsolatban szeretnék néhány dolgot elmondani. Háromféle csoportba osztottuk itt a folyóvízi úszókat. Egyik csoporthoz tartoznak ezek a hagyományos laposúszók, amelyek igen tág határok között mozognak súlyukat tekintve, akár a fél 1 grammos egészen pici laposúszótól az egészen nagy 35 grammosig, sőt sokszor előfordul, hogy ettől nagyobbakat is használunk, hiszen ezzel az úszóval gyakorlatilag úgy tudjuk felkínálni a csalit a halaknak, márnának, szilvaurúnak, karikakeszegnek és egyéb keszegféléknek folyóvizeken, kisebb-nagyobb folyóvizeken, hogy ennek a lapos úszótestnek köszönhetően viszonylag kis erővel meg tudjuk állítani a szereléket, nem torlódik, nem nyomja a víz a szerelékünket, ezáltal érzékenyebbé válik, és a finomabb kapások is jól láthatóvá válnak ezeknek a lapos úszóknak a segítségével. A nagyobb méretűeket általában nagy folyóvizeken, mélyebb folyóvizeken szoktuk használni, ezeket a kis aranyosakat, a kisebbeket pedig ilyen csatornahorgászatokon, sőt előkerülhetnek ezek az úszók akár állóvizeken, nagyobb állóvizeken, ahol a szél áramlatokat, erős áramlatokat gerjeszt a vízben. A következő egy régi, hagyományos, még a lapos úszók előtt használt úszótípus volt, folyóvízi úszótípus. Ezek a kerek forgástest alapú folyóvízi úszók. Ezek attól folyóvíziek, hogy viszonylag nagy súlyúak, viszonylag tömör testük van, egy kicsikét vastagabb az antennájuk. Egyébként ugyanolyanok, mint bármilyen más állóvízi úszók, de ezekkel gyakorlatilag a megállított horgászat egy picikét nehézkesebb, hiszen ennek a forgástestnek, ennek a nagy kiterjedésű testnek jobban nekifekszik a sodrás, ezáltal jobban nyomja őket, kevésbé fognak látszani a kapások, de van, amikor ez az úszó működik jól, tehát ezt sem szabad elfelejteni, nem csak a lapos úszók használhatók jól a folyóvizeken. A következő úszó, amit szeretnék megmutatni, az pedig egy újabb fejlesztése a cégünknek, illetve az én tapasztalataim alapján lett kialakítva ez az úszótípus. Ez is a lapos úszónak egy változata, de az előző lapos úszóval szemben, ahol az antenna és az úszónak a szára, ami folyóvízi úszóknál általában fémből van, hogy stabilabbá, egyfajta tőkesúlyt képezve egyensúlyba tartsa az úszót. Ez nem egészen egy szögben van, míg ennél az újfajta úszónál az antenna és az úszónak az alsó szára az teljesen egy síkba esik. Ez az úszótípus tehát inkább a megállított horgászatra alkalmas folyóvizen. Ez az újfajta lapos úszó pedig inkább a folyamatosan úsztatott, nagyon pontosan érintő mélységre állított szereléknél az úsztatott folyóvízi horgászathoz használható megfelelő körülmények között. Ebből is természetesen vannak kisebb méretűek, ebből is a legkisebb az 0,5 g terhelhetőségű, a legnagyobb pedig ebből az úszótípusból jelenleg, amit már inkább ilyen tiszai, marosi, folyamatosan úsztatott csalival történő horgászatnál használunk, ez az 5 grammos. A következő lépés, szeretném megmutatni nektek, hogy hogyan is készül el egy szerelék. Tehát az úszóknak a jellegéről már beszéltünk, most pedig egy szereléket fogunk összeállítani, egy ilyen úsztatásra alkalmas lapos úszóból. Mik ennek a szükséges elemei? Kell hozzá az úszó természetesen, egy szilikoncső, ami általában az úszóval kerül forgalomba, arra rá van tűzve, ezt majd mindjárt egy picikét eldaraboljuk. Természetesen a folyóvízhez túl finom zsinór nem kell, de azért a kellő finomság az érzékenység szempontjából fontos. Itt a szereléket most egy 0,16-os zsinórból fogjuk elkészíteni. Az úszót ki kell súlyozni, ehhez ezt a sörétkészletet fogjuk igénybe venni, és majd az elkészült szereléket egy tároló létrára fogjuk feltekerni, ehhez pedig a rögzítőgumi és a létra szükséges, eszközigénye nem túl nagy a dolognak, kell hozzá egy fogó, amivel a söréteket helyezzük fel, illetve egy olló. Kezdeném azzal, hogy ezt a szilikoncsövet, ami az úszó alján volt található,
Ebből vágok két rövidebb, körülbelül ilyen 3 mm-es darabot, és megmarad egy hosszabb, egy ilyen 1,5 centis darab. Ezután fogom a zsinort, az úszónak a drót rögzítő fülén átfűzöm ezt, és először a két kisebb szilikoncső darabot fűzöm fel a zsinórra. Utána pedig a hosszabbat. Mikor a szilikoncsövek fölkerülnek a zsinórra, utána ezeket fölfűzöm úgy, hogy a zsinort ezzel rögzítem gyakorlatilag az úszón. A felső kis szilikoncsövet fölhúzom egészen az úszó test aljáig, a második rövidebb csődarabkát körülbelül a úszószár közepén helyezem el, és ezáltal ugye a kis fülbe a 3 szilikonnal szépen rögzítettem a zsinóron az úszómat. Idáig meg vagyunk. Ezután következik a szereléknek a súlyozása. Ezt úgy fogjuk elvégezni, hogy főolmozás lesz, ami az úszó súlyzásához szükséges súlynak kb. 80%-a lesz, 90%-a, és lesz egy jelzőólom. Ezt majd, amikor fönt lesz a zsinóron, akkor részletesen inkább megmutatom. Kezdem az alsóval a jelzősúllyal. Ebből a sörétkészletből per pillanat a 8-as számú sörét lesz az, amiből a jelzősúly fog készülni. Ezt teszem fel először. Sörét oldalán van egy kis vágat. Abba a zsinort beleillesztettem, és egy közepes erejű nyomással szépen rányomtam a zsinórra. 1,5 grammos úszó az, amit most súlyozunk. Általában 4-5-6 sörétből álljon lehetőleg a főólom. Kevesebbel kicsit bután áll, és akkor nagyon kicsi felületen fekszik az olmozás. Hogyha pedig túl pici olmokat használunk, akkor nagyon sok 8-10-10 pár darab sörétet kell föltenni. Ez akkor szokott problémát okozni, mikor arrébb kell húzni a súlyozást, és akkor ez a nagyon sok kicsi sörétnek az elhúzása esetleg megviselheti, meggyűrheti a zsinort. Most a főolmot egy 3-as számú 0,22 súlyú ólomból próbálom kirakni, az, hogyha minden rendben van, akkor körülbelül egy ilyen 6-7 darabból kell, hogy összeálljon az úszónak a súlyozása, a fősúly maga. Ez picike kis idő kell, érdemes szépen behelyezni ebbe a vágatba a zsinort, kicsit ráfeszíteni, hogy minél központosabban helyezkedjen el a sörét a zsinórunkon. Érdemes egy kicsit a súlyozást a tényleges ráírt érték alatt abba hagyni, és rápróbálni a vizes edénybe, szobába így tudunk jól szerelni, hogyha egy ilyen úszósúlyozó hengerünk van, azt feltöltjük vízzel, és mielőtt teljesen kisúlyoztuk volna, inkább rápróbálunk egy kicsit. Hát idáig a súlyozással meg vagyunk, rajta van a jelzősúly, rajta van a főólomnak a jó része szerintem. Ebben az esetben most érdemes rápróbálni, megnézni, hogy hogy állunk a súlyozással, mennyit kell még esetleg rátenni ahhoz, hogy tökéletes legyen. És nézzük meg. Beletesszük a úszósúlyozó hengerbe. Hát itt még jól látható, hogy legalább egy 3-as számú sörét még biztos kell a szerelékünkre, hogy tökéletes legyen a súlyozás. Ezt rátesszük. Újabb próba.
Még egyet el fog bírni, ez már jól látszik. Kezd jó lenni a dolog, de még mindig kér egy olmot. És most értünk el oda, hogy gyakorlatilag egy egészen picike kis 8-as sörétet még hogyha ráteszünk, akkor nagyjából azt lehet mondani, hogy megérkeztünk. Ugyanis az úszó antennája egy csőantenna, ami viszonylag jól terhelhető, és hogyha ennek az úszó antennának a feléig tudjuk besúlyozni a úszónkat, akkor már kellően finom, kellően érzékeny lesz a finomabb kapásoknak a jelzésére is. Fönt van a 10-es sörét, és most teljesen jó, nagyjából az úszó antenna közepéig van leterhelve az olmozással az úszónk. Jön még rá a horog, esetleg be lehet számolni a csalinak a súlyát, és akkor teljesen tökéletesen készen vagyunk. Amikor idáig eljutottunk, akkor következik a súlyozásnak az elosztása a zsinóron. Először a súlyozás alatti zsinór végére kötök egy picike fület. Ez körülbelül egy 1 centis fül a zsinórom. Ebbe lehet majd a későbbiekben a horgászat megkezdése előtt rögzíteni az előkét. A fölösleges zsinór darabot levágom, a jelzőolmot lehúzom ennek a fülnek a csomójáig, az úszót egy kicsit följebb húzom a szereléken, és a főolmozást körülbelül 30 centire elhúzom a fültől. Egy picikét több sörétből sikerült most megoldani ezt a szereléket, mint szerettem volna, de ez még éppen belefér. És gyakorlatilag ugye megvan az úszónk, itt a szereléknek a főolma, lent a fülnél, amiben az előkét kötöm, pedig ott van a jelzőolom, oda van húzva mellé. Ezzel a szerelékünk elkészült. Általában ezeket a laposúszós szerelékeket rakósboton szoktuk használni, vízmélységtől függő topset hosszal, de ahhoz, hogy különböző tághatárok között ez a szerelék használható legyen, én általában egy 4-5 méternyi zsinort szoktam hagyni a szereléken, ezt úgy sacra szoktam kimérni. 1, 2, 3, 4 és 5. Eleve egyébként, hogyha tudja az ember, hogy hova készít egy szereléket, akkor már nagyjából azzal is tisztában van, hogy mekkora vízmélységen fog horgászni, ez is meghatározhatja. Ha sekély csatornán horgászunk, 1-1,5 méteres mélyvízű csatornán, akkor fölösleges 4-5 méteres szereléket csinálni, és ezután gyakorlatilag a szerelékemet egy ilyen szereléktartó létrára rögzítem, így tudom tárolni, így tudom szállítani az elkészült szereléket. Zsinór másik végére is kötünk egy gyors fület, ez pedig arra szolgál, hogy a szerelékfeszítő gumit ebbe bele tudjam akasztani, és a szerelékfeszítő gumi segítségével tudom rögzíteni a kész szereléket a létrán. Irány a vízpart.